előtt és előtt. Jó? Lányok ugye azt mondják, hogy ez igen, ez a mai menü. Fiúk meg benéznek a ruhát szekrényben. Ma mit veszek föl? Ugye ugyanaz, tehát így meg se egy. És kipróbáljuk, jó ezt a kis. Mert ott akkor bátró. És hogy? Séta, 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 és körbe, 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 és. Nagyon jól szól. És egy kis. Médio sombrero, fél alatt, egy hát. Figyelj, így ráme, egyből passzolik a hölgyet, így a drága. És már hol leszál még, jó, megyik közé. Jó, ügyesek néznek, van elég helyed. Jön a fixit, figyelj. Eldos, 2, kényszerek. És hátul. Tényleg meg vagy a lány, még nem vitték el. Jön a két alulról, 5 a szombrero. Ez az. Ez elmondom. Előre hátra. Oldal. Hátul kereszt, megyünk hátra, ne! Vagy a pont, jó? Tehát ez a diszkrét, nehogy észrevegyék, hogy táncoljon bacsáta, és késő volt, 5, 6, 10. Jó, még egy sima, egy fordított, jó? Jön a forgás. És 1, 2, 3, csípő, 5, 6, 10, csípő, simán. Csípő, 5, 6, 10, és simán. Jó? Követően próbáljuk, hogy összeüteni. Hopp, nézd. Visszafordul.